All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Most vége van? When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Most melyikre menjek? Megyek most a... Megyek meg megint a jobbra, mert ott volt még egy szoba. Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Standing now in this incredible room, Stanley for the first time understood true happiness. Then the feeling went away, and he felt sad again. Then he came back and lingered for a minute or two. But eager to get back to business, Stanley took the first open door. Na igen, arra mi nem mentünk. Kíváncsiak mi van. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Figyelünk előre. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact Gondolom, itt le lehet ugrani a szar és átmenni, de most végigmegyek arra. Majd azt az endinget is megnézzük. Stop trying to make every decision by yourself. Now, I'm not asking for me, I'm asking for her. This is it, Stanley. Your chance to redeem yourself, to put your work aside, to let her back into your life. She's been waiting. That's her, Stanley. You need... Ki? Oh, Stanley, is that you? Hold on, sweetie. Sorry to keep you waiting. I'm just pulling the bread out of the oven. All right. Okay, there we go. All right, now, I want you to come in. Mert egyébként mozogni, csak úgy mondom. Gotcha. Oh, come on. Did you actually... És miért még előre lassan? I'm trying to make a point here, Stanley. 427. Get you to see something. Come inside. Let me show you what's really going on here. This is a very sad story about the death of a man named Stanley. Stanley is quite a boring fellow. He has a job that demands nothing of him, and every button that he pushes is a reminder of the inconsequential nature of his existence. Press F. Look at him there, pushing buttons. Now he's pushing a button. Now he's eating lunch. Now he's going home. Now he's coming back to work. One might even feel sorry for him, except that he's chosen this life. Mi van más nyok? But in his mind he can go on fantastic adventures. From behind his desk, Stanley dreamed of wild expeditions into the unknown, fantastic discoveries of new lands. And each day that he returned to work was a reminder that none of it ever happened to him. Miért ez a presítós tévé? Azt! First, he imagined that one day while at work, he stepped up from his desk to realize that all of his co-workers, his boss, everyone in the building had suddenly vanished off the face of the earth. De amúgy az elég ilyen kis depressziós játék, egy ember családszra magadon kívül az elején. Spend time with the boys. So, he went further. He imagined that he came to 2 open doors and that he could go through either. At last, choice. It barely even mattered what lay behind each door. De most miről beszéled a faszi? That his decisions would mean something was almost too wonderful to behold. As he wandered through this fantasy world, he began to fill it with many possible paths and destinations. Down one path lay an enormous round room. Mi a szarra ez itt? Itt fosott valaki. And down another was a game with a baby.
And he called it the Stanley Parable. It was such a wonderful fantasy, and so in his head he relived it again. Mondom, hogy a kod elbújt ez mögött. And again, over and over, wishing beyond hope that it would never end, that he might always feel this free. Jó, ennél még a HL2 modellhez közel se ír. Ez nem volt ennyire rézi. Oh! Azt! Én hogy azért szeretem a feleségemet, ezt terem a dolgozóasztalon. The fuck? Tears. 7 Mondays, hát ezt mindenki utálja. Nem csak options, videó. Laptop advanced. Mi az, hogy még ennyi a picsa? Ezt tudom, hogy videó közben kell majd megcsinálni. Vissza is jöttem, csak faszom kifejezottam előbb a játékot. És picit hamarabb kapcsoltam be a videót, mint előbb tartottunk, már csak. Ja, igen, máshogy jönne. Nem tudom, most mást is mond, de lehetséges. És amikor ugye előbb beléptem, mert újra kellett az egészet játszani, de szar gyorsan végigspidranoltam ideig. Végignéztem, minden szart csináltam, de azt nem tudtam újra azt a sötét-kék szobát behozni. Szóval megnéztem, amit előbb felvettem a videónak az elejét, és így egy teljesen más szoba volt ott, szóval fogalmam sincs, hogy ezt hogy kell. Most szerintem az csak van egy esély, hogy azt dobja be, és én meg elszalasztottam. Szóval majd még biztos be fog egyszer hozni. Szóval akartam mondani. Ja, hogy ezt a... Hát mondjuk így is már látni fogjátok. De ugye ez a sztori meg a sztori ketté lesz osztva, szóval 2 külön videóba. Már ez is lesz szerintem egy ilyen 15 perces videó, meg az is lesz, azt akkor jó. Aha, ez hogy a nyomás lett ilyen szaros minden, értem. Na látjátok, el se tudtuk. Már tudom. Aki beszaladt egy pillanatot, azt körbeszarta a... Szóval azt kiszaladt az ajtón. Mosás közben. It was such a wonderful fantasy, and so in his head he relived it again, and then again, and again, over and over, wishing beyond hope that it would never end, that he might always feel this free. Surely there's an answer down some new path, mustn't there be? Perhaps if he played just one more time. But there is no answer. How could there possibly be? In reality, all he's doing is pushing the same buttons he always has. Nothing has changed. The longer he spends... Milyen jó munkája lett a bűnjönnek a Stanleynek. Magat gombokat, amit akart írnak neki, hogy így nyomjon. Go to sleep. Volt ma Watch TV-s is akkor, csak azt nem figyeltem. Stanley, the next time the screen asks you to push a button, do not do it. Megnyomjam? Nem nyomom meg. Be at work in the morning. Szerintem az visszadob az elejére, nem? Mennyit kell még várni? Nincs a lábam. Muszáj megnyomni, mert nem történik semmi. Feltakarították a fost. És visszatértünk ugyanúgy a baszabába. I suppose I can't. Not in the way I want him to.
But I don't make the rules. I simply play to my intended purpose, the same as Stanley. Szerintem... We're not so Várjátok different, csak. I suppose. I'll try once more to convey all this to him. I'm compelled to. I must. Perhaps, well, maybe this time he'll see. Maybe this time. And I tried again. Please die. Stanley pushed a button. Anyádat. And I tried again. And Stanley pushed a button. And I LOL? Ha. De nézzük meg, milyen a befejezés, amit miket magyaráz akkor, ha becsukom az ajtót. But Stanley simply couldn't handle the pressure. What if he had to make a decision? What Ó, if ezt is befejezem. outcome fell under his responsibility? Elég rövid He volt. had never been trained for that. No. This couldn't go any way except badly. The thing to do now, Stanley thought to himself, is to wait. Nothing will hurt me. Nothing will break me. In here I can be happy forever. I will be happy. Stanley waited. Hours passed, then days. Had years gone by? Ja. He no longer Figyelj, éveket így ebbe a szobába eltölt, az is One jó. thing he knew for sure, beyond any doubt, was that if he waited long enough, the answers would come. Eventually, someday, they would arrive. Soon, very soon now, this will end. He will be spoken to. He will be told what to do. Now it's just a little bit closer. Now it's even closer. Here it comes. Már megint vége? Ennyi? Hát akkor az a 2 epizódot szerintem le is zárom. Az első részben nem köszöntem el, mert akkor így már a végén láttam, hogy ennyi hosszú videó lesz, ezt akkor azt kivágom. Szóval most köszönök el az előző részből is. Köszönöm, velem tartottatok. Írjátok meg kommentbe, ha még kíváncsiak vagytok, mert szeretnétek ebben még többet. Hát ugye kíváncsiak vagytok a többi befejezésre. Én kíváncsi vagyok. Nem fogom kijátszani felvételen kívül. Szóval tök mindig mit írtok, úgyis ki fogom játszani videóba. Na, ennyi. Bye.